A Tech 2 nézzék, és a SteelSeries bemutatta egy nagyon új, sajnos eléggé drága wireless headsetet, és a SteelSeries H wireless, nem is, hogy látjátok, ez egy standard headsetnek néz ki, amit a konzolra tudunk használni, plusz egy kicsi doboz, ami wireless, majd átküldi a signalt, de ennél sokkal több, hogyha megnézzük itt egy kicsit jobb fényben a felratot, úgy néz ki, nagyon, egy nagyon kényelmes igazából prémium felrató, jó kis bőr, körbe, persze lehet méretben is változtatni, és lehet hangerőt is szabályozni itt fent, de ami különleges az, hogy ki is be is tudjuk kapcsolni például a mikrofont. A mikrofon most éppen ki van kapcsolva, azért világít pirosan, gamereknek ez nagyon jó indikátor, különben megnyomjuk röviden, és akkor látjátok, hogy most például be van kapcsolva a mikrofon, megint röviden megnyomom, megint kikapcsol, hogyha hosszan nyomom ki vagy be, akkor persze ki tudom kapcsolni a készüléket. Különben itt van még kettő bemenet, ami nekem még továbbra is nagyon tetszik, mert vagy TV-re, meg hasonló home cinema systemre ezt át tudjuk dugni. 3,5 mm-es felhatóval itt bedugjuk, akár a mobilunkat is bele, de ki is tudja adni itt a hangot, vagyis mondja valaki más, ha velünknek van egy felhatója önmagával, akkor továbbiakra is wireless, ez megkapja a hangot, és ez tovább tudja adni úgymond a haverodnak, vagy a haverunknak a hangot, és daisy chainként, vagyis sok készléket egymásra így úgymond rá lehet kötni. Xbox gamereknek sajnos 2,5 mm-es kábel kell a kontrollerhez, ez itt majd bedugjuk a 2,5 mm-nél, és persze le is tudjuk venni itt a külsét, mi vagy benne akkumulátor van, és ki is tudjuk cserélni, ezt itt megfordítjuk, mint ez le kell raknunk röviden, egy kicsit elfordítjuk, és akkor itt le is lehet venni, és akkor itt látjuk, hogy például ezt is mini USB-vel itt fel lehet tölteni, sajnos nem micro USB, ezt majd később megkérdezem, hogy miért, pontosan mini USB és nem micro USB, de a másik oldalt, hogyha megnézzük ott, ahol a mikrofon van, amit amúgy, hogyha az utcán akarnánk használni, ahogy mondtam, mobilra is lehet használni, itt megint be is tudunk dugni, komplet. Így el lehet dugni, akkor az utcán is lehet hordani, persze úgy, hogy ne világítson, nem világít amúgy, hogyha simán majd mobilal összekötjük, mert akkor nem USB-n kapja az áramot, de akár itt is ezt itt el tudjuk fordítani, és hogyha lejön, így né, akkor itt látjátok az elemet. Na most a különleges ebben az elemben, hogy akár 10-15-20 órát is bír az elem, és itt a kicsi doboz, amitől kapja a wireless signalt, ebben van itt egy kis lyuk az oldalán, és itt van benne még egy elem 1000 mAh-rel, és simán így úgymond ki tudjuk cserélni, ezt itt ki tudom venni, így, és akkor itt az 1000 mAh-es aksit belerakom a felhatomba, és a másikat, ami éppen ki van merülve, azt meg belerakom ebbe töltődni. Ez USB-n át van bedugva, szerintem micro USB, de majd mindjárt megnézzük, mert gondolom akkor ez is mini USB, hogyha felhatom, és az volt. Van analóg bemenete, vagyis hogyha nem csak az zenét akarjuk hallgatni a játékból, hanem még a mi mobilunkról, vagy a számítógépünkről is, akkor azt is akár rá tudjuk erre dugni. Chat out is van persze benne. Van DC-n, hogyha nem USB-n használjuk számítógéppel, hanem simán home cinema rendszerben például, akkor nem USB-n dugjuk be. Van optikai be és kimenet, pont ezért a home cinema dolog miatt, hogy persze tudjuk átvinni rajta a hangot, és még mindig tudjuk használni, ha akkor is, hogyha nem akarjuk nagy vagy ez a felhatóval használni, és különben az elején egy szép kis OLED kijelző, ami nem csak a hangerőt tudjuk itt szabályozni, hanem különböző dolgot be tudunk állítani az elején, amit direktben szabályozni akarunk, mint például, hogyha belemegyünk, van olyan audio, és akkor van itt, hogy chat mix, live mix, equalizer és Dolby, különben ez a kis gomba tudunk megint kimenni mindig a menüből, de az equalizer az például nem rossz, hogyha belemegyünk, tudunk kacsonni egy balanced, és tudunk jobbra menni, és akkor lehet különböző music, voice, meg stb. Meg akár újat is be tudunk állítani, hogyha azt szeretnénk, és persze Dolby audio is van az egésznek, tudunk source, profile, meg opciókat is beállítani, és ezt mind ez a gombbal tekerni, nyomni, meg vissza. Úgymond egy kicsit Apple a design. Nagyon szép kis matta felülete, körbe egy kicsit glossy, az alja meg egy ilyen kis gumis felület, úgymond, és ez most éppen rá van dugva a számítógépre, ahol persze még más készlékek itt, és most még meg fogom nektek mutatni. Köszönöm, hogy ez volt a SteelSeries házírja, nevem Gábor Lázsa, és legközelebbig.